Üdvözlök mindenkit egy újabb Counter-Strike videóban, és most pedig újabb Overwatch, ez a második rész. Csapassuk, gyerekek, ha megkapnám az egeremet. Nice shooting. Király, egy pillanat. Mondta, hogy most már van X-ray, légy szíves. Olyan szépen megkérlek rá. Mondta, hogy most már van X-ray. Ez az! Végre van! Na! Jóság, végre tudunk is valamit kezdeni. Bazd meg. Nagyon gyönyörűséges. Úgy, már ez a warm-upban megkapta a reportot. Ez a gyerek nagyon tud velem tanítni, nem? Nagyon. Na, bejövök? Na, gyirkám? Erről maradtál. Ezt már nem hagynád ki. De azt senkit, hogy tud ez lőni. Ez okos, tudom mi van most. Nem volt vicces. Ez az FPS. Az nem sebződött? Azt jól láttam, hogy az nem sebződött? Nem, az sebződik. Fejvel lőtték, balfasz, nagyon nem, de... Ugyanennyi az FPS-em, csak így gyönyörűbb a kép. Legalábbis nekem jobban tetszik. Minek ugrik első körben? Melyik? Jó, mondjuk már láttam meccset, hogy ugrottak át bazdmeg és a csóró digüllel fejlődte. Dezertes ígüllel. Na, egy fejes. Hoppá, hoppá, hoppá. Luft. Vagy bocsánat. Miss. Is. Ha. Missis. Ezek, hogy miért nem rotiznak tékezt, ezek nagyon kezdők. Figyeljetek, elmagyarázom a szituációt. Ugyebár itt vannak ők, nem? Itt vannak ők támadöcskében. Itt vannak ők. Jönnek erre. Így fel és lerakják a bombát. Ide. Azért, mert a CT-k azok itt vannak, meg itt és egy itt. És rövid is üres, itt nem jött senki, és itt se jött senki, tehát abszolút üresen hagyták, ez volt a legokosabb az ott. Besetírozlak szépen, ezért neked jár a besetírozás. Szóval hát így ja. Én ezt nem jön nagy bullshit, ezt olszom. Na nézzük tovább. És ott hagyják a bombát. Na jó. Kiégtem. És egy easy kört elbuknak. Nézzétek meg a társukat, nézzétek meg, de okos. Ott van. Jön CT-ről. CT-st az hátba lövi. Te azok ott elmentek egymás mellett. Ez most komoly. Ne. Úristen, baszki. Ne, Léci, ne, ezt ne csináld már. Azt oda laggol a csóra. Ne, hallod? Ne, ez már légy szíves. Istenem. Elment a másik mellett, bazd meg. Azt te az mit ballottad az USP.
Így néz ki, hogy lassítva a lövés? Tök jó, nekem soha nem adja így valahogy, nem tudom. Furi, nem? De hogy is nem? Gyurikám. Csapassad. Laying down smoke. Deploying flashbang. Drop the bomb. We dropped the bomb. I dropped the bomb. Va anyád. Grenade out. Micsoda volt az a hack, apám, akkora globál edit szintre emelte a fősünket, hogy rohadtul nem csak. Én feladtam gyerekek, én hagyom, hogy végignézzétek. Cső. Wow, de szép ez a SSG. Nézzétek végig gyerekek. Közben a gyerekek. Boldogtam. Kifutsz. Baszta. Wow. One shot, one kill. Nincs shot, nincs kill. Easy game, easy life, bitch. Milyen Yes. MP7-ed volt, Gyuri? Roger. Throwing a grenade. Throwing smoke. Two bad guys left. Grenade. Counter-terrorists win. De ez komoly, hogy én nem hallom? Oh. Let's get this done. Smoke. Flashbang. Flashbang. Throwing smoke. Throwing a flashbang. Smoke. Na, azt hittem, már nem hallom a trapját a gyereknek. Mondom, hát hoppa, apa, mi is csak csalogatunk, azt kiderült, hogy nem. Csak én vagyok süket. Kellemetlen, mi? Az, gyerekek. Rohadtul kellemetlen. Throwing flashbang. Luft, balfasz, boldogtalan. Kap egy EVP-st. I'm throwing smoke. RVP-st, ha, jaj, nem volt vicces. Egy fájt. Ekkora nyomadók, hogy belemegy, bazd meg a smoke-ba. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Annyira nem jó ezeket a silvereket nézni amúgy. Annyira, de annyira fáj a játékuk. Nem az fáj, hogy játszanak, ahogy játszanak. Hát ez a szépen belesétálok a smoke-ba, az enemy simán lát, én meg a szituáció, ez a favorit. Ez amúgy szép volt. Az enemitől és az SSG headshot falon át, az gyönyörű. Deploying decoy. Ó, jaj, de menő. Csak ott a hiba, hogy ez a csávó leszedni így az egész csávó. Azon most megöli szépen. Ennyi volt. Easy game, easy life. Roger. Igen, Stay here. igen. Roger that. Ó, mennyien vannak. On this position. Mennyien vannak. Nem. Laying down smoke. Lol. Deploying flashbang. Volt a suspect. Nagyon vicces volt. Azt meglőtte falon. Van látása a csórikánknak. Tud látni, ha így jobban megértitek, amit akarok mondani. És előtték azt is. Hát mondom, én most már hagyom, hogy végignézzétek. Unalmas innentől fogva szerintem. Hogy nem kapunk ki egy vérbeli hackert, ember, amíg olyan
Én vagyok a badass bitchaim most, bazd meg. Annak éppen csak olyan fejbuksiának a széle látszott ki, szóval ügyes volt. Na, megkapják a longost vajon? Arra kíváncsi vagyok amúgy. Longon van a VP? Nem. Longon van a kala. Tékezni bomba mellett azt a kú. Ennyit rólad, fiam. Sokszor filóztam, hogy melyik a kedvenc fegyverem, hogy a VP vagy a társai. AK meg az M4, de valahogy így a VP így DM-be sosem döntött el. Inkább a Kala meg az M4. I am planting the bomb. Ezt át lehet lőni a frissítés óta, te gyökér. Ennyit rólad, fiam. Defusing the bomb. Vagy át lehet lőni a frissítés óta, vagy a frissítés óta nem lehet átlőni. Azt tudom, hogy valamikor át lehetett. Szerintem még most is. Ki tudja. Mert van is. Focus, people. Úgy. Guard this area. Roger. Hold here. Affirmative. Amúgy, hogy most mi az Isten kell nézzünk, ezt még én mindig nem tudtam felfogni. Mit lőttél te ott meg? Deploying flashbang. That makes 3. Eneminek durvás That kérdek makes 2 szóval. left. Throwing De flashbang. mondjuk én arra simában lehetettem volna valamit, mint erre. Hát ez a gyerek cségós nyelven mondva ez szűz. Tehát nem hacker. Ja igen, bocsánat játék. Ne haragudj. Hát ennyi lett volna a második Overwatch rész, és remélem tetszett. Ha tetszett, like, ha szeretnéd, hogy még legyen like, ha szeretnél még videókat látni a csatornán, akkor iratkozz fel, és írd le kommentbe, hogy szerinted csalt-e, ha csalt, miért csalt. Köszönöm szépen, hogy végignézted a videót, sziasztok!